Üdvözlöm a kedves nézőket, én Hopp vagyok, és ebben a videóban jön most egy Battlefield 4 multiplayer. Na, akkor gyorsan neki is esünk. Látom, már itt már nem nagyon lehet mit csinálni, mert 79-48. Ez biztos győzelem. De innen, itt azért itt kíváncsi vagyok, hogy mennyire fogjuk vinni ezt a mai mérkőzést. Mit csinálsz ott a kis unyi? Na, meg is vagy. Jaj, hát itt sniperes van. A rák van. Jó, mindegy. Bedobunk egy gránátot. Érezze a törődést. Oké. Oké, te kaptál egy kis pisztolyat, te is Oké, köszönjük. Jó, futunk, tárazunk közben. Na már mindjárt vége is lesz. Azért egy... Oké, te is kaptál még egyet. Oké, kicsit ugrálunk, mert sokan vannak. Hoppá, hát igen, bekaptuk. Nem úgy. Na. 4-1. Eddig tökéletesen állunk. Most jól elkaptuk így ezt a húzamot. Ma egész nap próbálkoztam felvenni Battlefield-es videókat. Mit mondjak, igazán nem nagyon szeretett volna összejönni. És ennyi is volt, ezt meg is értük. Nem is nagyon szeretett volna összejönni, és most majd úgy ültem össze, nem mindenféleképpen ma feldolgok egy videót YouTube-ra, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz mindez. 4-1-el zártunk, azt hiszem, hogy jól láttam, hogy 5-1-el nem vagyok benne biztos, hogy ki fogja jönni. Nem sok kell már 9-es szint fejlődéshez. 4-1-el zártuk. 8-as szintek vagyunk. Igazán 4-1-et várjuk a következő menetet. Ott megpróbálom mindent beadni, hogy jó legyen, ne legyen jó. Ne legyen jó, az kevésbé legyen jó. Jó, az jó legyen. Mindegy, ezt jól megbonyolítottam. 10 másodperc múlva először kezdődik az újabb menet. Live volt, azt lenyomtam. Hát gyakorlásnak jó volt az, szóval nem is nagyon mondom, hogy nem baj, hogy nem voltatok sokan. De azért voltunk rendesen. Ez meg... Ez, de utálom ezt a pályát. Nem a kedvencem, de ez jó lesz a mai napra. Már most inkább Battlefield-es videók várhatók. Watch Dogs-ot kijátszottam. Most úgy volt, hogy abból csinálok egy kis gameplayt. Az már rég volt, ugord már át. Na, rég volt, most látom, hogy azt kijátszottam. Következő játék, ami várható lesz, az a Sniper Elite 3, vagy a Need for Speed The Revolve, ha jól mondom, nem mindegy. Akkor ugye ezekből lesznek videók. Te kis sunyi, mindig befutsz ide. Ide. Na, nézzük, hol vagytok, emberek. Le is fognak jönni rögtön. Megvan, ide felfutunk. Igen? Oké. Jaj. Valami nagy sniperes barátunk van. Jaj. Hát mi van? Ott van. Te kis sunyi, itt vagy. Ne hagyjál meg. Ott van fent. Biztos még menne. Éj! Ó! Hát igen, shotgunnal nem volt sok esélyem. Ó, köszönöm szépen, nagyon kedves vagy. Ennyi nem kéne kedvesnek lenni, de menj már a picsába. Ragadja meg az MG4-eddel. Na, hát akkor újra.
Mert alatt nem férek át, azt nem próbáltam. Na, hát egy asszisztot kaptam csak. Jó az ide. Oké. Hoppá, itt is vannak. Gyülekeznek. Jaj, mi volt ez? Gránátvető. Mi a franc? 2-2 lesz így most. Famous. Az fasza. Ott van. Mindjárt pattogtatjuk, hogy hol vannak. Nézd meg! Ezért nem tudom ma mi van velem, nem jól szeretem menni. Nagyon szépen köszönöm, kedves barátom. Így gondoltál rám, hogy feltöltöd az életemet. Aha. Rohadjál meg. Sípolja még. Hát ha még észrevesznek. Oké, itt elkerüljünk. Te velem vagy. Francom. Jó. Oké. Máskor kicsit, Steven kicsit értelmesebben szállj le. Vegy inkább stabil földre. Köszönjük, kis pisztoly, ez bárhol jó, bármikor. Másodlagos fegyverem, kicsit gyenge, de tökéletes. Szia! Ez is sniperes volt. Hogy látszott, hogy előkapta rögtön, meg közelharcba voltunk. Úristen, elsők vagyunk, köszönöm szépen. Elsők vagyunk, jól láttam. Jól hát, mi van velem? Az, hogy minden percben tárazni szeretnék, és az nem nagyon kéne. Ez hogy? Backfield. Ez most már tényleg az. Azt egészen jó a megtekintési arányok, nagyon jók vagytok, ezt viszont nagyon is köszönöm nektek. Live, rájöttem annyira live-ozni. Nincs nagy értelme, mert így 5-en néznek, annak fölösleges, csak több időt veszel a gameplay gyártásokból az idő live. Két, három. Tökéletes. Tökéletes. Gyerünk már. Mi van már? Úristen. Na, nyomjuk már. Ó, itt kimegyünk. Ahol az nem lehet a zsák. Jaj! Hát miért vagy itt? Havár, kicsit legyél és amikor legközelebb mész. Kaptál egy ajándékjeletet. De te is fog. Fentről, fentről. Itt lesz valahol. Nem, akkor itt sincs, akkor itt lesz. Aha, onnan jött. Szerintem tudja, hogy jövök. Bár engem. Hát nem bár. De. Hát nem, hát az csak úgy jött ki. Már le is csúsztam a harmadik helyre. Ajjajajjaj, nagy a probléma. Kicsit kapjuk már ezt a magunkat.
Oké, az itt elintézni. Ma több gameplayt is legyártok. Úgy terveztem. Ott látlak. Látlak! Ott mi? Dobd le a kis gránátfedőtet a gyökér. Az ilyet nem nagyon engedni, hogy így lehetne használni. Belül egyet, ez rögtön megöl. Hoppá. Azt hittem, hogy ember. Ez mindig megszivat. Jó, látlak. Felfutunk, ott vezetünk annak. Oké, akkor. Jaj, mi van itt? Ez szerint itt vannak akkor. Nagy volt a mozgás. Oké. Szia. Jó. Hű, ez kicsit fájós volt, de megoldottuk végül. Végül. Ha ezt a YouTube-ben annak mondja, hogy én tiltott zenét használtam, akkor jelentkezek az X-faktorba. Csillag születik be, ha van még. Nem is tudom, nem is. Nézzek végig-kettőt! Nem. Jó az egész, jó, csak érzem, hogy van még itt, ahonnan ez jött. Szóval van még, lehetne úgy nyomni. Biztos jobb lennék, de most ennek is nagyon örülök. Ma nagyon depressziós színén álltam, hogy ilyen rossz voltam, mert átnéztem a videóimat. Hát én amit ott leműveltem, az a Suicide meg is, hát ez nagyon adja. Megnyújtad el a filmet, ne köcsög. Suicide. Szakító fasz. Na azért. Ez itt még jobb. Ez itt még jobb. Jönnek akkor még ezek szerint. Mindegy, felnézünk. 2 HP-val. Azt meg hogy a... Jó. Ez itt nagyon jó. Ó, már töntődünk is már nagyon erősen. Erőteljesen. Ott vagy. Hol vagy? Jó, hogy te meghaltál. Aha, az úgy kedves. Hát fentről, oldalról, segbe, kukiba, mindenhol nyomjátok, basszátok meg. Nem sok a különbség. ...86, nagyon jó vagyunk, nagyon jó. Ez is jó hosszú videó lesz, 13 perc. De nem probléma, általában hosszú videók jók. Mondjuk a live bejelentés az úgy adja. Ha Twitch-en nyomom például, akkor iratkozzatok fel, és bármikor elértek a link Na még egyszer. Na, hogyha live-ozok, akkor azon a linken bármikor el tudtok érni. Szóval, hogyha bejelentem, hogy... Hát... Majd úgyis be fogom jelenteni, hogyha live-ozok. De csinálni szerintem Action-nel fel fogom venni. Megvásárolom az Action-t, és akkor fel fogom venni, és úgy fogom feltenni YouTube-ra. Azért YouTube-os kedves nézőim se maradjanak le róla, hogy én éppenséggel most mit live-ozgatok. Na a Twitch, az kár, hogy csak Twitch-e lehet. Na. Már kéne csinálni valamit. Oké. Ó, de jó jött. Na, megnyertük. Köszönöm, hogy velem voltatok, nézzétek tovább a videóimat, osszátok meg, ez a videó ennyi lett volna, legyetek jók, jó voltam, sziasztok!